Nemzet leggyorsabb huszára lesz. 5 lovas a Nemzeti Vágta döntőjében, és köztünk olyan lovas, aki már kétszer megnyerte a Nemzeti Vágta, de menjünk sorjában. Csemő az 1-essel, Petrik Tamás, Viccesnek hívják a lovat, Habot Elivér alapja, 109,29 másodperc alatt teljesített, és erre a döntőre. Baja következik, Németh János kétszer győzött Májboly megdöntés nyertében 110,9 másodperccel kvalifikálódott a döntőbe. Májboly Habot Elivér az apjának a lónak. Szent Király 3-assal, Csiki Árpád és Lord Black nagyon fölényesen nyerte a középdöntőt 110,75 másodperccel. 4-essel Füzér, Kun Ferenc és Kolónia Viktória a leggyorsabb idő az elődöntőből, illetve a középdöntőből 102,58 másodperc. És Tata 5-essel Balman Adrián és Bajnok Habot Elivér az apjának a lónak 111,22 másodperc. Csemő, Baja, Szent Király, Füzér és Tata, Petrik Tamás, Németh János, Csiki Árpád, Kun Ferenc, Balman Adrián, Vicces, Májboly megdöntés, Lord Black, Kolónia Viktória és Bajnok, ezek a lovak, ez az 5 ló 1600 méter. És hát nem tudjuk előket hangsúlyozni, hölgyeim és uraim, hogy legyenek szívesek a gyerkőcöket majd ezekről a biztonsági szivacsokról elmenni levenni. Nagy bármiféle baleset történik. Eddig nagyon szerencsések voltunk, reméljük a későbbiekben is így marad ez. Ez most egy nagyon-nagyon kiélezett küzdelem lesz, képernyőn láthatnánk a két legnagyobb esélyes. 3,5 kör, már a harmadik körben érezhetően sokkal fáradtabbak a lovasok, mint az előző vágtán láthattuk. Sokkal nagyobb a hiba lehetőség is. Éppen Bécsi István kolléga arról mesél, hogy ki a favorit a fogadóirodák